Sziasztok! A Manduka First és a Liliputi csatos hordozóját szeretném nektek összehasonlítani. A hátrésze ugyanolyan szélességű mind a kettőnek. Annyi a különbség, hogy a Liliputinak alaptartozék a terpeszbővítő, most ide felcipzároztam, ezért tovább használható, mint a Manduka First csatos hordozó. A hátrész hossza a Mandukának egy picit rövidebb, ennyivel hosszabb, egy olyan 5 centivel a Liliputié. Az alvócsukja ide becipzározható, levehető, még a Mandukának ide fixen be van varva, és ide föl lehet csavarni. A válpántja mindkettőnek hasonlóan párnázott, a Liliputi egy picit szélesebb, egy fél centivel. A derékpántja hasonló szélességű, de a Manduka First egy kicsit íveltebb, mint a Liliputi, az kevésbé ívelt. Két állásba állítható a Manduka First hátrésze, ezzel a cipzárral kisebbre vagy nagyobbra vehető, míg a Liliputinak ezzel a kis behúzóval fokozatosan állítható. Mindkét hordozónak a csatja két irányba húzható, kicsatolható, tehát háton keresztezni is lehet, vagy akár ugye csípőn hordozásra is alkalmas az eszköz. Mindkettőnek van hasonlóan létracsatja. A Liliputi csatos hordozója a terpeszbővítő miatt egy picit tovább használható, mint a Manduka First, azt később fogja kinőni a gyermek.